Sziasztok! Most megmutatom nektek, hogy tudjátok növelni a pénzeteket a Farming szimulátorban. Kezdjük is el. Nyissátok meg a dokumentumokat. Itt a My Games-t, itt a Farming szimulátort, itt a Save Game 1-et, és utána a Career Save Game 1-et, jegyzettömbbel vagy valami ilyesmivel. Na, hogyha megnyitottátok a Career Save Game-et, akkor őt kell keresni Money, ez az elején lesz. De hogyha nem találjátok, akkor nyomjátok meg a Ctrl F-et, ez behozza a keresőt, és beírjátok Money, és rákerestek. Akkor itt a Money után van ez a Daytime, és a számok, ezt az egy az egyben ki kell törölni. Utána rakni két ilyen macskakarmot, és közé beírni a számot, amit szeretnétek megjeleníteni. Igaz, ez a játékban lehet, hogy csak egyet fog írni, de ettől annyi lesz, amennyit beírtatok. Remélem segíthettem, ha szeretnétek még több játékról vagy programos segítséget látni vagy kérni, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Mára ennyi voltam, sziasztok!